Na sziasztok! Ez a negyedik próbálkozásom. Megpróbálom nagyon leszűkíteni, és újítottam egy kicsit. Lesznek ilyen értékelések, hogy én hogy gondolom ezt a játékot. Ne értsétek félre, nem leutánzás. Nem akarok leutánozni senkit. Sem Márkot, se senkit. Csak érted az ötlet, hogy pontozom. Na, hát akkor kezdjük. Hoppá. Na, nézzük. Ezt. Jaj, jaj, jaj. Ugye még a képet is csinálják. Ja, és elfelejtettem ezzel a játék, ez a Spirit Technique. Vagy na, amit most be fogom mutatni, az a Spirit Technique. Azért nem mutattam be, mert YouTube az nem tudom, hogy még nem akarja, hogy felvegye. Valami órában, meg nem tudom mi, de megpróbálom nagyon leszűkíteni. És hogyha már azt látom, hogy már jó sok, akkor inkább leállítom. Akkor ha várjatok, azt mondom, hogy nem, még semmi. Ó, na, tehát azért szűkíteni az egész videót, mert még 10 percet nem tudok fel, csak a telefonommal, és a telefonommal javítás alatt van, és most hát igen. Mindig benyomós tartott.
itt az utolsó kör. Remélem ez még fel tudni térni. Remélem. Oh, okay. Na, tehát akkor. Jó, ezt nem nyertem meg. Mindegy, nem baj. Tehát, akkor most fog olyan lenni, hogy most ezt az a pillanat, mikor értékelek. Nos, grafikára én most 25 pontot adtam erre. Igaz, hogy nem látszik, de 25 pont. Hang. Hang. Meg vagyok erre elégedve. Én megadom neki a 25 pontot. Irányítás. Irányítani természetesen joystickkal irányítottam. És elég jó vele lenni. Hát kanyarodás az azért kicsit nem annyira jó vele, de azért jól lehet elkanyarodni. Játékélmény. Játékélmény 25 pontot adtam. Mert tényleg nagyon hozta a formáját. És így együtt ez így 99 pont. Itt van. Itt van, nem írtam. A 99-en. Álljatok, mindjárt. Ott van. Illetve egy kicsit hozzá írtam, de 99 pontot ért el nekem ez a játék. Jó, nem utánzás, hogyha most ezzel jönnétek, hogy most utánozom a másikot. Nem utánozom a másikot. Egyszerűen csak én is szeretnék értékelni. És tetszik nekem ez az értékelés. És nem akarom utánozni senki. Se Freddy, se Michael, se hát senkit inkább. Se hőbük, se senkit. Na. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Remélem jó lesz. És szép napot. Egy sziasztok!